Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért nem elég megérteni a szabályokat, ha játszani is akarunk? Mert a világ nem szabálykönyv, hanem élő játszma, és aki csak olvas, az még nem lép a táblán. Képzeld el a sakkot. A figurák lépéseit bárki megtanulhatja egy délután alatt. Mégis a nagymester hónapok, évek ritmusát hallja ki a táblából. Mint egy karmester, aki nem csak a kottát ismeri, hanem az egész zenekart lélegezteti. A tudomány is ilyen fordulatban van, a megértésből eljutottunk a vezénylésig. Nem elég tudni, hogy mi a szabály. Tudni kell, hogyan vezetjük a rendszert úgy, hogy az a kívánt irányba mozduljon. A hétköznap ezt már ismeri. A konyhában a recept a fizika és a kémia rövidített kisregénye. De a vasárnapi ebéd mégsem a papír miatt sikerül. Azért sikerül, mert a szakács figyel a sercegésre, az illatra, a színre és közben állít a lángon. Ez a lényeg, visszajelzés és beavatkozás. A szabály megmondja, mi történhet. A vezénylés azt mondja meg, hogyan érjük el, amit szeretnénk. Ugyanez történik az anyaggal, az élettel és az értelemmel is. Ezek a nagy területek régen külön világnak tűntek. Ma inkább egy színpad 3 díszlete. Anyag, amit kézbe vehetünk. Élet, ami nő, javul, alkalmazkodik. Értelem, ami mintát ismer fel és dönt. A fordulat abban áll, hogy nem csak leírjuk, mi történik velük. Egyre ügyesebben meg is komponáljuk, mi történjen. Nézzünk kézzelfogható példát. Egy modern fényképező a zsebünkben ma már nem csak kattint. Figyeli a mozdulatot. Megérzi a remegést. Változtat az érzékenységen. Finoman eltolja az élességet. Ez egy apró zenekar, amelyben a szenzor, a lencse és a program együtt lét. A fizika szabályai nem változtak. A szerepünk változott, már nem pusztán tanúi vagyunk a fény útjának, hanem kísérői és irányítói. Mit jelent ez emberi nyelven? 3 dolgot. Először előre gondolkodunk. Nem csak azt kérdezzük, mi fog történni, ha elengedünk egy labdát. Azt is, hogyan engedjük el, hogy pont oda essen, ahová szeretnénk. Másodszor ráhangolódunk a rendszerre. Úgy avatkozunk be, hogy közben figyeljük a visszhangot. Harmadszor felelősséget vállalunk. Ha már képesek vagyunk rá, akkor a hogyan kérdése etikai kérdés is lesz, nem csak technikai. A kert is jó tanár. Ha egyszer elveted a magot, és utána nem figyelsz, lesz, ami lesz. Ha viszont nézed a föld nedvességét, a napállását, a levelek színét, és aszerint öntözöl, megyszer árnyékot adsz, akkor a kert nem csak nő. Formálódik. A természet törvényeit nem felülírod. Egy ritmust találsz, és belépsz a dalba. Ez a fordulat lényege, a megértésből belső társjaként lépünk a világnak. Sokan azt hiszik, a tudomány rideg. Mintha a világ egy nagy gép lenne, és kész. Pedig a jó tudomány inkább figyelmesség. Olyan, mint amikor hangszert hangolunk. Hallgatjuk a rezgést, és tekerünk egy kicsit a kulcson. Ezt a finom mozdulatot hozza el az, hogy a tapasztalatok, a mérések, a minták óriási mennyiségben a kezünkben vannak. Nem azért, hogy mindenhatóak legyünk. Azért, hogy pontosan és alázattal tudjunk beavatkozni. A szavak sem véletlenek. Vezénylés. Hangolás. Kísérés. Ezek emberközeli képek. A cél, hogy ne távolodjunk el a lényegről, a szabályok nem tőlünk független táblára írt parancsok. A szabályok úgy hasznosak, ha kapcsolatba lépünk velük. Ha kérdezünk. Ha próbálunk. Ha elrontjuk, majd javítjuk. Az igazi tudás nem az első próbálkozás pontosságától nagy. Az igazi tudás attól nagy, hogy javítható, és ettől megbízható. Itt érdemes kimondani egy fontos különbséget. A könyvtár polcain sorakozó ismeret nem egyenlő az irányítás képességével. A térkép nem a táj. Hiába tudod, hol kanyarodik a folyó, attól még nem tudsz hidat építeni.
A híd akkor áll meg, ha a szabályokat anyaggá, mértékekké, folyamatokká, ellenőrző kérdésekké és próbaterheléssé fordítottad. Ez a fordítás a tudomány mai szíve. A megértéstől a cselekvésig vezető híd. Szeretem a zseblámpa hasonlatát. Amikor bekapcsolod, nem változtatod meg a fény törvényeit. Csak úgy helyezed a fényt, hogy lásd a lényegeset. Ilyen a modern kutatás is. Az anyagban rejlik millió lehetőség. Az életben rejlik millió út. Az értelemben rejlik millió jelentés. A kérdés az, hova világítunk. Mit emelünk ki? Mit engedünk sötétben maradni? A választásaink adják a vezénylést. Humorral mondva, a recept végén nincs odaírva, hogy most jelenjen meg a nagyi keze, és oldja meg a rántást. Mégis működik. Mert közben te lettél az, aki figyel, aki kóstol, aki hozzáigazít. Ezt hívjuk jóféle irányításnak. Nem parancsolás. Inkább együtt mozgás a világgal. Véleményem szerint ez a szemlélet teszi emberivé a következő évtizedek tudományát. Nem a csodák ígérete tartja össze, hanem a mesterien ismert apróságok. Egy apró hőmérséklet-különbség, egy finom beállítás a programban, egy gondosabb mérés. Ezek a kicsi mozdulatok lesznek a nagy fordulatok építőkövei. És mindegyik mögött ott a kérdés, nem csak értem-e, hanem tudom-e úgy alakítani, hogy jobb legyen tőle a világ. Végül egy egyszerű próba a hétköznapra. Amikor legközelebb bekapcsolsz egy háztartási gépet, vagy egy alkalmazást, figyeld meg, mit kér tőled visszajelzésnek. Hol ad neked választ? Hol tudsz belenyúlni a folyamatba? Ha ezt észreveszed, már egy lépést tettél a puszta szabályismerettől a valódi vezénylés felé. És ez a lépés nem csak technika. Ez kultúra. Ez felelősség. És ez jó hír. Mert ettől leszünk nem csak okosabbak, hanem bölcsebbek is. Mit jelent, hogy az anyag szót fogad? Az anyag akkor válik partnerünké, ha értjük a nyelvét, a szerkezetét, a környezetét és a mérés szabályait. Kezdjük egyszerűen. Az anyag nem varázslat. Kicsi építőkockákból áll ezek az atomok. Ezek kapcsolódnak egymáshoz, mint a gyurmában nyomott apró gyöngyök. A kapcsolat erőssége és mintája dönti el, hogy egy tárgy kemény, rugalmas, üvegszerű vagy puha lesz. A víz jó példa. Ugyanaz a víz lehet jég, folyadék vagy gőz. A különbség nem a lélekben van. A különbség a szerkezetben és a körülményekben. Ha a hőt és a nyomást irányítjuk, a víz viselkedése szót fogad. Ilyen a tudományos vezénylés legemberközelibb arca. A kvantumos világot sokszor misztikusan kezeljük. Pedig a lényege kézzelfogható. A nagyon kicsi méretben az anyag nem pontokból álló golyóhalmaz. Inkább felhőszerű jelenlét. Ott van nagyobb eséllyel, ahol a hullámzás megengedi. Amikor mérünk, mintha megkérdeznénk, hol vagy most. A válasz nem tőlünk független csoda. A válasz annak a következménye, hogy a mérés belenyúl a rendszerbe. Ezért fontos a jó kérdés. A rossz kérdés zajt szül. A jó kérdés tiszta választ ad. Így beszélgetünk az anyaggal. Nézzük ezt konyhai nyelven. A tészta állaga 3 dologtól függ, miből kevered, mennyit gyúrod és milyen hőn sütöd. Ha egy kicsit több zsiradékot teszel bele, másképp viselkedik a serpenyőben. A félvezető anyagoknál hasonló a logika. A kristályrácsába pici mennyiségben másik fajtájú atomokat ültetünk. Ettől a belső forgalom megváltozik. Néhány töltéshordozó könnyebben mozog. Mások nehezebben. Ebből lesznek a kapcsolóelemek, a fényérzékelők, a fénykibocsátó diódák. Nem varázspálca. Finom bekeverés, pontos hőkezelés, szabályozott tisztaság. A szemüveglencse bevonata is anyagbeszéd. A lencse felszínére vékony rétegeket párologtatunk. A réteget vastagsága a látható fény hullámhosszához igazodik. Így a nem kívánt visszaverődés kioltódik. A világ kontrasztosabb lesz.
A bevonat nem okos. Mi vagyunk okosak, amikor a réteget a fény ritmusához hangoljuk. A feladat ugyanaz, mint a tésztánál: összetétel, vastagság, hőmérséklet. Ha ezek a paraméterek rendben vannak, az anyag szót fogad. Vegyük a serpenyőt. A tapadásmentes bevonat apró csúszdákat épít a felszínbe. A kémiai kötések olyanok, hogy az étel molekulái nem kapaszkodnak meg erősen. Nem megsértjük a természet törvényeit. Inkább olyan játszóteret építünk, ahol a fizika szabályai nekünk dolgoznak. A palacsinta nem sértődik meg, csak lecsúszik. Ez a jó anyagtervezés hétköznapi öröme. A gumitalp és az autógumi világa megint tanít. A rugalmasság és a tapadás egyensúlya a belső láncok kapcsolódásán múlik. Ezt nevezzük térhálósításnak, a hosszú molekulaláncokat itt-ott összekapcsoljuk. Kevés kötés, puha, de kopós. Sok kötés, kemény, de rideg. A jó cipőtalp középutat keres. Ez kompromisszum. Az anyag nem mindentudó. Az anyag együttműködő. A feladatunk az, hogy jó kérdésekkel és jó arányokkal megszerezzük ezt az együttműködést. A fa és a szén esete szépen mutatja a szerkezet erejét. Ugyanaz az elem más szerkezetben egészen mást tud. A grafit réteges, ezért csúszós. A gyémánt térhálós, ezért nagyon kemény. Nem a lényeg változik. A belső minta változik. A minta szabja meg a tulajdonságot. Ha a mintát irányítjuk, a tulajdonságot irányítjuk. Ez a mondat az anyagtudomány szívdobbanása. A hangszigetelésnél ugyanez történik fülbarát formában. A levegő rezgése hullámként terjed. Ha a fal belsejében üregek és rostok okos váltakozása van, a hullám beakad ebbe a labirintusba. Elnyelődik. Csend lesz. Nem állítjuk meg a hangot. Csak hosszabb, veszteséges utat adunk neki. A csend így készül mintázatból, torlódó visszaverődésekből, hővé alakuló rezgésből. A háromdimenziós nyomtatás új teret. Rétegről rétegre építünk, és közben azt is beleszőhetjük, hogy merre futnak az erőt hordozó szálak. A csont belsejéhez hasonló, lélegző mintát adhatunk egy alkatrésznek. Ugyanakkora anyagból könnyebb és erősebb darab születik. Ez már nem csak forma. Ez belső szerkezettervezés. A gyakorlatban ez energiatakarékosabb, tartósabb, javíthatóbb tárgyakat jelent. A hibák szerepe különösen érdekes. A kristályban a tökéletlenségek néha jót tesznek. A keményre edzett acélban apró részek feszültségei megfogják a repedést. Nem fut végig, nem törik el. A kerámiákban viszont a hiba könnyen végzetes. Ezért kell ismerni, hol barát a hiba és hol ellenség. A tudatos irányítás itt azt jelenti, nem tökéletességet hajszolunk, hanem célhoz illő tökéletlenséget választunk. A fénykibocsátó dióda világa újabb jó tanár. Különböző rétegeket illesztünk egymásra. Az összeillesztés határán az elektronok és a lyukak találkoznak. Amikor egymásra találnak, fényt bocsátanak ki. A kibocsátott fény színe a rétegek energiakülönbségétől függ. A szín tehát a rétegek anyagával és vastagságával hangoljuk. Nem festéket keverünk. Belső szerkezetet komponálunk. A szoba fénye így lesz melegebb vagy hidegebb, pontos kézmozdulatok végig a laborban. Az okos anyagok ráadásul figyelnek ránk. A memóriahab emlékszik a nyomásra, és lassan engedi el. A nikkel-titán ötvözet megjegyzi az alakját, hőre visszatér az eredeti formára. Ezek a jelenségek nem boszorkányságok. Ezek beépített kapcsolók. A kapcsolókat hőmérséklet, fény, mágnesesség, nedvesség mozgatja. Ha előre tudjuk, milyen helyzetben mit szeretnénk, olyan anyagot választunk, amely annak a helyzetnek enged. Fontos kimondani a határokat is. Nem tudunk bármit bármivé változtatni. A természet kereteit tisztelnünk kell. A jó anyagtervezés nem szembe megy a korlátokkal. Inkább úgy támaszkodik rájuk, mint egy híd a pillérekre.
Erre példa a könnyű, de erős kompozit. A szálak hordják a húzást. A kötőanyag elosztja a terhet. Külön-külön egyik sem ideális. Együtt mégis remek párost alkotnak. És hogyan jön ide a kvantumos szemlélet hétköznap? Úgy, hogy elfogadjuk, a kicsi világ nem biztos, ha nem valószínű. Ezt használjuk ki. Nem azt kérdezzük, hogy mindig ugyanaz történik-e, azt kérdezzük, hogy átlagosan merre billen a mérleg. Ha a körülményeket pontosan tartjuk, az átlag megbízható. Ilyen a sötétben világító kijelző. Ilyen a fényre sötétedő lencse. Ilyen a napelem. Sok kicsi esemény összeadódik nagy, stabil hatássá. Véleményem szerint az anyag szótfogadása kulturális ügy is. A fegyelem, a tisztaság, a visszamérés kultúrája nélkül az anyag visszabeszél. Aki kapkod, az repedést kap. Aki mér, az tud. Aki hibát keres, az fejlődik. A jövő anyagai nem csak laboratóriumi trükkökből születnek. A jövő anyagai abból a szokásból születnek, hogy mindent újra és újra letesztelünk, finomhangolunk, dokumentálunk. A jó anyag mögött jó munka van. Zárjuk egy képzelettel. Képzeld el, hogy a lakásod minden tárgya egy zenekar hangszere. A szék merevsége a cselló mély hangja. A pohár tiszta csengése a fuvola. A függöny puhasága a brácsa meleg tónusa. Te vagy a karmester. A pálca a hő, a nyomás, az összetétel, a minta. Ha jól vezényelsz, a tárgyak együtt játszanak. Kényelmesebben élsz, kevesebb energiával, kevesebb pazarlással. Ez az anyag szótfogadása. Nem trükk. Mesterség. És jó hír, hogy tanulható. Hogyan tűnnek el a gépek a szemünk elől? Úgy, hogy a működésük beépül a környezet ritmusába, és már nem gombokat nyomunk, hanem helyzeteket teremtünk. Képzeld el az áramot. Nem látjuk, mégis ott van a falban. A láthatatlan számítógépek világa ilyen irányba megy. Az észrevétlenség nem trükk. Az észrevétlenség kényelem, a technika háttérbe húzódik, és a figyelem a feladatra marad. Mitől lesz valami láthatatlanul okos? 3 lépéstől érzékel, dönt, cselekszik. Egy termosztát például méri a levegőt. Összeveti azzal, amit szeretnénk. Aztán finoman kapcsol. Nincs varázslat. Csak egy gyors, halk kör. Az új eszközök ennek a körnek a rokonai. Több érzék, gyorsabb döntés, puhább mozdulat. Nézz rá a telefonodra, de most képzeld el nélküle a kényelmet. Az óra a csuklódon rezdül, ha ideje elindulni. A lámpa a nappaliban tompít, ha közeledik az este. A zene lehalkul, ha megszólítanak. Ezek nem külön trükkök. Egy közös koreográfia. A környezet figyel rád, és kicsit előre dolgozik. A jó láthatatlanság ismérve egyszerű, nincsenek felesleges kérdések. A villanykapcsoló ott, ahol a kezed keresi. Az érintésérzékelő ott, ahol természetesen elhaladsz. Ha egy rendszer folyton magyarázatot kér és menüket mutogat, akkor még nem oldódott be a környezetbe. A jó technika olyan, mint a jó cipő. Nem gondolsz rá járás közben. Csak visz. Hogyan cselekszik a háttérben egy ilyen rendszer? 2 úton. Vagy helyben gondolkodik a kis eszközben. Vagy üzen a távoli géptermeknek, hogy segítsenek. A helyben okoskodás gyors és adattakarékos. A távoli számítás erős és sokrétű. Az okos otthon, az okos gyár, az okos város ezeket keveri. Gyors döntés ott, ahol kell. Nagyobb mintakeresés ott, ahol érdemes. Vegyünk egy gyalogátkelőt. Reggel sűrű a forgalom. A szenzor látja az embereket. A lámpa ritmusa igazodik. Ha eláll az eső, változik a járókelők sodrása. A lámpa ehhez is alkalmazkodik. A cél nem az, hogy mindenki állandóan gombot nyomjon. A cél, hogy a rendszer figyeljen és tehermentesítsen. Kevesebb várakozás. Kevesebb bosszankodás. A mezőgazdaság is tanít.
A talajnedvességet mérő érzékelők nem az egész táblát öntözik egyformán. Csak azt a sávot, amelyik szomjas. Eredmény: jobb termés, kevesebb víz. Nem kell nagy szavakat használni. Ez figyelmesség. Olyan, mint amikor észreveszed, hogy a virág a sarokban több fényt kér. A láthatatlanság ára az adat. Az eszközök történeteket gyűjtenek rólunk, mikor vagyunk otthon, milyen hőmérsékletet szeretünk, hogyan mozgunk a térben. Ezek nem csak számok. Ezek rólunk szóló minták. Ezért itt jön a kultúra kérdése. Ki látja ezeket az adatokat? Meddig őrzi? Mire használja? A jó rendszer alapelve egyszerű: amennyi adat kell, annyi legyen. Ami szükségtelen, ne is szülessen meg. Hogyan maradhat emberbarát az okos környezet? Úgy, hogy hagyja a nemetmondást. Mindig legyen kézi kormány. Egy mozdulattal felülírod az automatikát, ha mást szeretnél. Ez nem visszalépés. Ez biztonság. A technika akkor tisztel, ha bármikor leállítható, és ha meg is magyarázza, mit miért tett. Beszéljünk a hibákról is. A láthatatlan rendszer egyik veszélye a csendes tévedés. Senki sem veszi észre azonnal, de naponta kicsit rosszul igazít. Ennek ellenszere a visszajelzés. Apró jelzések, melyek közlik, mit érzett, mit döntött, mit lépett. Nem kell harsánykijelző. Elég egy finom fény, egy rövid hang, egy rövid üzenet. A cél, hogy tudd, mi történik körülötted. És a humán oldal. A jó automatika tanul tőlünk, de nem nevel át. Ha mindig mindent helyettünk intéz, elpuhul a figyelmünk. Ezért érdemes néha tudatosan belenézni a beállításokba. Mint amikor kitakarítjuk a fiókot. Sok apróság derül ki, fölösleges engedélyek, elavult kapcsolatok, régi eszközök nyomai. A rend itt is teljesítmény. A munkahelyen ugyanez a logika működik. A gép nem veszi el a munkát, ha jól kérjük meg rá. A gép leveszi a rutint a vállunkról. Mi pedig a döntésre és a kapcsolatra koncentrálunk. A rejtett számítás mögött felszabadul az emberi idő. A minőségi figyelem. Ez a valódi nyereség. Véleményem szerint a láthatatlan számítógép nem a világ elgépesítése. Inkább a világ emberibbé tétele. Kevesebb surlódás, kevesebb keresgélés, kevesebb ideges kattintgatás. Több ritmus, több gördülékenység, több figyelem egymásra. A technika akkor tűnik el szépen, ha helyet csinál annak, amiért érdemes élni, a beszélgetésnek, a közös munkának, az alkotásnak, a csendre figyelésnek. És ez nem ködös álom. Ez pontos mérnöki munka, józan etika és napi gyakorlat kérdése. Hogyan olvasható az élet szövege? Úgy, hogy előbb megtanuljuk a betűit, majd a mondatközi szabályait, és csak ezután merünk belejavítani egy-egy félreütésbe. Az örökítőanyag nem misztikum. Hosszú, betűszerű jellánc, amely szerint a sejtfehérjéket gyárt. A fehérjék a test kézművesei. Építenek, javítanak, szállítanak. Ha a jelláncban hiba csúszik, a műhely rossz alkatrészt készít. A tudomány itt két dolgot tanult meg. Először, hogyan olvassa ki a jelláncot gyorsan és pontosan. Másodszor, hogyan javítson ki kis hibákat úgy, hogy közben a könyv többi része érintetlen maradjon. Képzeld el a családi receptfüzetet. A nagyi leírta a beigli lépéseit. Ha egyszer valaki rossz helyre tett egy vesszőt, a tészta vagy túl száraz lesz, vagy szétreped. Az életkönyvében a vessző egyetlen betű is lehet. Egy csere, egy kimaradás, egy hozzáadás. A modern labor ezt a vesszőt keresi meg. Nem minden receptet ír át. Csak ott pontosít, ahol a sütemény biztosan pocsék lenne nélküle. Hogyan jut el idáig a kutatás? Először olvas. Mint amikor hangosan felmondjuk a verset, hogy meghalljuk a botlást. A sejtből mintát veszünk. A jelláncot darabokra vágjuk. A darabokat elolvassuk. A darabokból visszarakjuk a teljes szöveget. Ezután jön az értelmezés.
Melyik apró különbség ártalmas? Melyik ártalmatlan? Ehhez sok összevetés kell. Sok ember, sok minta, sok történet. Itt jön elő, hogy a biológia nem fekete-fehér. Ugyanaz a betűcsere az egyik emberben gondot okoz, a másikban nem. A környezet, az étrend, a kor, a stressz mind beleszól. A javítás képe legyen egyszerű. Képzeld el, hogy egy láthatatlan korrektor be tud csusszanni a könyvbe. Megkeresi a hibás szót. Odailleszt egy apró jelölőt, amely iránytűként működik. A jellre érkezik egy molekuláris olló. Vág, a helyet előkészíti. Majd beillesztünk egy jó szót, egy jó betűt, vagy egyszerűen elnémítjuk a rosszul működő részt. Ez nem varázslat. Precíz célzás és sok ellenőrző mérés. Jó példa a vér oxigénszállító rendszerének hibája. Ha a piros vérsejtekben rossz alkatrész készül, a sejtek formája megváltozik, és nem végzik jól a munkát. A javítás egyik útja, hogy a saját vérképző sejtekből mintát veszünk. Laborban kijavítjuk a hibás utasítást. Majd a kijavított őssejteket visszaadjuk. A szervezet újra olyan piros vérsejteket készít, amelyek jobban bírják a feladatot. Ez személyre szabott kézművesség, csak sejtszinten. Az életkönyvében nem csak a betűk számítanak. Számítanak a könyvjelzők is. Vannak kémiai kis kapcsolók, amelyek azt mondják, ezt a bekezdést most olvasd, amazt pedig tedd félre. Ezt a jelenséget sokan úgy képzelik el, mint a polcon álló könyvek közötti könyvtári rendet. A rend változhat az életünk során. Étrend, alvás, mozgás, fertőzések, gyulladások mind hatnak arra, melyik fejezet van nyitva. A jó orvoslás ezért nem csak betűcserét ígér. Figyeli a könyvtári rendet is. Hol nyitva jó és hol csukva helyes egy fejezet. A laborban növesztett szövetek az alkalmazott olvasás és javítás rokonai. Ha a test egy része sérült, megpróbálunk pótalkatrészt készíteni. Nem egész szívet varázsolunk az asztalra. Először sejtrétegeket tanulunk építeni. Egy vékony bőrréteget. Egy darab porcot. Egy apró érszakaszt. A cél nem a csoda. A cél a javítás. Olyan, mint amikor egy széket nem cserélünk le, csak újra ragasztjuk a fellazult lábat. A jó ragasztás itt az, hogy a beültetett rész kap vért, kap idegi kapcsolatot, és nem löki ki a szervezet. Mi a határ? Sok. A szövet akkor lesz jó, ha nem csak az anyaga stimmel, hanem a belső ritmusa is. A szív nem csak lüktet. Egymáshoz igazított mikromozdulatok hálózata. Egy ilyen rendszert nem könnyű laborban begyakoroltatni. A beültetés után pedig a test védekező rendszere dönt. Ismerőse, jó-e neki? Itt segít, ha a saját sejtjeinkből készül az új darab. Ezért dolgozunk azon, hogy a páciensből vett sejtekből indulhasson a növesztés. Az új típusú oltások megmutatták a biológiai vezénylés másik útját. Nem kész készítményt viszünk be. Inkább egy rövid munkautasítást adunk a sejtnek. A sejt pár napig legyárt egy ártalmatlan mintadarabot. A védekező rendszer megtanulja felismerni. Így gyakorlatozunk előre. A gyár a testünk. Az irányítólapon múlik minden. Ez az út azért erős, mert gyorsan átírható. Ha a kórokozó változik, a munkautasítás is frissíthető. Az adat itt különösen kényes. A saját jellánkunk a legszemélyesebb történetünk. Ki láthat bele? Meddig őrizheti? Milyen célra használhatja? Ezek nem mellékkérdések. Ugyanúgy a rendszer részei, mint a laborcső és a mikroszkóp. Jó szabály nélkül a jó technika is visszaélhető. A tiszta, érthető beleegyezés, a célhoz kötött cég és a törlés joga nem dísz. Ezek a biológiai korszak biztonsági övei. Érdemes beszélni a tévedésről is. A javító olló nem tévedhet nagyot. Ezért 3 lépcső véd. Először a célzás pontossága. Másodszor az ellenőrző olvasás a javítás után.
Harmadszor a hosszú utánkövetés. Csak akkor mondhatjuk, hogy működik, ha idővel is biztonságos marad. Ez lassítja a folyamatot. De ez a jó lassúság. Mint amikor hídépítésnél nem spórolunk a próbaterheléssel. A mindennapi példa még egyszerűbb. Vannak, akik a tejcukrot nehezebben emésztik. Nem hibásak. Csak a gyárkapu később nyílik ki. A megoldás lehet étrendi. Lehet pótlás. Vagy egyszer talán célzott kapcsolás. Nem drámát kell látni, hanem sokféleséget. A biológia egyik szépsége, hogy a változatosság gazdagít. A javítás célja nem az, hogy egyszínűvé fessünk mindent. A javítás célja az, hogy akinek fáj, annak könnyebb legyen. Véleményem szerint az élet szövegének olvasása akkor lesz méltó vállalkozás, ha 3 dolog együtt marad. Pontosság a laborban. Alázat a természet felé. Igazságosság a társadalomban. Pontosság nélkül hibázunk. Alázat nélkül túlmerészkedünk. Igazságosság nélkül csak kevesekhez jut el a haszon. A jó jövő az, ahol a javítás kézművessége nem kiváltság, hanem közjó. És ezt nem nagy szavak hozzák el, hanem a mindennapi, fegyelmezett munka. Mint a jó beigli. Nem a csillogás teszi nagyjá, hanem a pontos arányok és a türelem. Merre visz a tudás gyorsulása? Arra, amerre a duplázódás visz, sokáig alig látszik, aztán egyszer csak hirtelen minden tele lesz vele. Képzeld el a kerti tavat, ahol a vízi növény minden nap megkétszereződik. Sokáig üresnek tűnik a víz. Aztán egy hét alatt betelik. A tudás terjedése gyakran ilyen. Hosszú csend után hirtelen tele lesz a világ új ötletekkel, kütyükkel, szokásokkal. Nem varázslat. Csak a duplázódás lassan láthatóbb szakaszba ér. Mit jelent ez a hétköznapban? A tanulási görbe egyszerű törvény. Minél többen használják, annál olcsóbb és jobb lesz. Egy új technika először ügyetlen. Aztán rutinná válik. Mint amikor az első palacsinta mindig furcsa. A harmadik már szép kerek. A konyha ismerete nő. A pazarlás csökken. Az idő rövidül. Ez a haladás földszinti arca. A gyorsulás azonban ritkán tart örökké. A növekedés sokszores alakú. Először lassú. Aztán meredek. Végül kisimul. Miért? Mert jön a plafon. Elfogy a könnyen megfogható haszon. Beütnek a korlátok, anyag, energia, idő, figyelem. A kenyér is csak annyi vajat vesz fel, amennyit kulturáltan elbír. A több már csöpök. Nézzük meg a vezeték nélküli hálózatot. A kezdet lassú és kényelmetlen volt. Aztán jött a hirtelen ugrás. Ma már sok eszköz suttog a levegőben. Hol a plafon? A levegő nem végtelen. A csatornák zavarhatják egymást. Egy pont után már nem a sávszélesség a gond. Az emberi figyelem az. A nap csak ennyi perc figyelmet ad. A többit vissza kell szerezni. A gyorsulás másik hátulütője a zaj. Sok adat nem jelent sok tudást. Olyan, mintha a konyhapulton egyre több fűszer állna. Az étel nem lesz jobb attól, hogy mindent beleszórsz. A minőség ügyességet kíván. Szelektálni kell. Tisztítani kell. Visszamérni kell. A jó kérdés itt a kulcs. Mit akarok megtudni? Mi bizonyítja? Mi cáfolja? Hol a tévedésem esélye? A haladás nagy része kombináció. Régi ötletek új házassága. Kerekek és elektromos motorok. Kamera és mesterséges mintafelismerés. Anyagtervezés és orvosi célzás. A kombinációk tere akkor nő, ha sok terület beszél egymással. Ezért fontos a közös nyelv. A fordítás. A kíváncsiság. A tudás nem zárvány. A tudás híd. Van egy kevésbé romantikus igazság is. Az első lépések látványosak. A további lépések egyre drágábbak.
A bányában először a felszíni aranyat szedegeted. Aztán már alagutat kell fúrni. Többe kerül. Ugyanígy a kutatásban is. Az első bizonyíték könnyebben jön. A döntő, biztos válasz már több év, több ember, több gondos ellenőrzés. Ez egészséges lassulás. A megbízhatóság ára. Hogyan élhetünk együtt a gyorsulással úgy, hogy ne égjünk ki? Néhány gyakorlati fogás segít. Terc ismeretlenségi napot. Ilyenkor szándékosan új témát nyitsz, de kicsiben. Írsz 3 kérdést, amelyekre tényleg szeretnél választ. Aztán célzottan keresel. Nem mindent olvasol. Csak azt, ami a 3 kérdéshez kapcsolódik. Közben jegyzetelsz. A végén összefoglalod magadnak 2 mondatban. Ez a kicsi rítus megzabolázza az információáradatot. Hasznos a verziózás gondolata is. Bánj a tudásoddal úgy, mint egy kézirattal. Van egy alapváltozat. Időnként frissíted. Hozzáírsz, ami bevált. Kihúzod, ami tévesnek tűnt. Nem szégyen javítani. A szégyen az, ha ragaszkodsz a régihez, miközben a bizonyíték mást mond. A jó tudás mozog, mint a tánc. Nem dőlöngél, de nem is dermed meg. A plafon nem csak fizikai. Van etikai plafon is. Lehet, hogy valamit meg tudunk csinálni. De vajon meg szabad-e, vagy mikor és milyen feltételekkel? Ilyenkor jó a lassítósáv. Időt adunk a társadalmi megbeszélésnek. Nyelvet keresünk a laikusokhoz. Nem nézzük le a félelmet. Megmutatjuk a hasznot és a kockázatot is. A közös döntés türelmet kér, de tartósabb eredményt ad. A gyorsulás akkor válik áldássá, ha a hozzáférés is gyorsul. Nem elég, hogy kevesebb lesz a hiba a csúcslaborban. Az a cél, hogy a javulás lejöjjön a rendelőbe, a műhelybe, az iskolába. Ezért fontos a nyílt módszerleírás, az érthető magyarázat, a tanárképzés. A tudás csak akkor közjó, ha az esélyek nem szakadnak ketté. Véleményem szerint a jó jövő nem a vég nélküli gyorsulás. A jó jövő a ritmusérzék. Tudni, mikor gyorsítunk. Tudni, mikor tartunk szünetet. Mint a zene. A csend is hang. A tudásban a csend a szemlézés, az áttekintés, az összerakás ideje. Aki ezt tiszteli, az nem marad le. Épp ellenkezőleg. Jobban választ. És aki jobban választ, az messzebbre jut kevesebb felesleges körrel. Záróképnek képzeld el a hegyi ösvényt. Az eleje lankás. A közepe meredek. A tetején kisimul. Nem futsz végig egyformán. Néha megállsz, iszol, szétnézel. A tudás útja ilyen. Ha figyeled a tested és az ösvényt, felérsz. Ha csak rohansz, kifulladsz. A mérték nem lassúság. A mérték bölcsesség. És ettől lesz a gyorsulás nem csak látványos, hanem tartósan jó. Mikor fogy el a szilícium lendülete? Akkor, amikor a zsugorítás ára nagyobb lesz, mint a haszna, és a hő, a zaj meg a bonyolultság felzabálja a bónuszt. Sokáig működött a varázs. 1,5-2 évente közel duplázódott a csipek tudása. Kisebb alkatrész, gyorsabb kapcsolás, olcsóbb darab. Aztán a konyha felforrósodott. A parányi vezetékekben már nem folyik szépen az áram. A hő elszökni nem tud. A jel elkenődik. A gyártás pedig olyan, mint mikroszkóp alatt tűvel hímezni. Drága és kényes. A zsugorítás ilyen ponton veszít a bájából. Mit csinálunk ilyenkor? Trükkös irányt váltunk. Nem egy motor hengerét növeljük, hanem több hengert teszünk egymás mellé. Így születtek a sok magos processzorok. Nem egy nagy agy gondolkodik. Sok kicsi dolgozik párhuzamosan. A háztartásban ez ismerős. Gyorsabb a vasalás, ha ketten csináljuk. De ehhez a feladatot is úgy kell szétdarabolni, hogy ne zavarjuk egymást. A szoftverek világa pont ezen dolgozik, hogyan osszuk le az apró munkát okosan.
A következő fogás a szakosodás. A grafikus gyorsító más típusú számítást szeret. Sok apró, azonos lépés. Képek, videók, térképek. A mátrix számolótársai a mintafelismeréshez valók. Ilyen, amikor telefonodban a fotók szebb zajszűrést kapnak. Vagy amikor egy program megtanulja megkülönböztetni a macskát a kutyától. Nem azért gyors, mert varázslat. Azért gyors, mert a gép belseje pont ilyen lépésekhez van tervezve. Jönnek az ideghálót mintázó csipek is. Ezek nem sorban számolnak, hanem rengeteg kis kapcsolaton egyszerre, és közben takarékoskodnak az energiával. Olyanok, mint egy zümmögő mékas. Sokan, kicsiben, együtt. Ez akkor jó, ha a feladat természetesen párhuzamos. Hang, kép, szenzoradatok. Nem minden gond ilyen. A bevásárlólista összevonása továbbra is jobban megy egy rendezett fejben. Sokat hallani a nagyon kicsi világra épülő számításról. Ez egy külön fejezet a történetben. Nem általános varázsgép. Inkább bizonyos típusú rejtvényekhez való mesterkulcs. Például nagy számok szétszedéséhez vagy bonyolult anyagmodellekhez. A valóságban jelenleg óriási a hibajavítási teher, különleges körülmények kellenek, és a hasznos feladatok köre szűk. Ezért józan remény a helyes szó. Fejlesztjük, mert ígéretes. Közben a hétköznapi gépeket is csiszoljuk, mert az hozza a mindennapi hasznot. A közelhez tartozik a helyben okoskodó eszköz. Nem küldi fel a felhőbe az adatot. Inkább a saját kis csipjén dolgozza fel. Gyorsabb, takarékosabb, adatbarátabb. A fülesed lecsapja a zajt az utcán. A fényképező a szemed előtt korrigál. Ezek apró győzelmek. De pont az apróságok teszik kényelmessé az életet. Van még egy nagy játszma, az energia. Régen a sebességet hajszoltuk. Ma az energia a király. Meddig bírja egy hordozható gép egy töltéssel? Mennyire melegszik egy kis dobozba zárt számítóegység? Egyre több a leálló üzemmód, az ébrenléti trükk, a célzott ébresztés. Mint a jó házban, ahol nem fűtjük a folyosót egész nap, csak amikor átmegyünk rajta. A memória és a gyors háttértár fejlődése is átírja a játékszabályt. Ha a dolgok közelebb vannak a számításhoz, kevesebbet kell vándorolniuk a vezetékeken. Ez időt, energiát, türelmet spórol. A régi képlet, hogy a processzor mindenható, már nem áll a rendszer együtt gyors. A csövek, a raktár, a teherautó, a sofőr. Együtt. És persze ott a szoftver. Ha a program ügyesen gondolkodik, néha nagyságrendekkel kevesebbet kell számolni. Mint amikor rájössz, hogy nem kell minden ruhát kivasalni. Elég csak azt, amit felveszel. A jó algoritmus takarékos. A rossz algoritmus olyan, mint a rossz konyhai mozdulat, kavar, de nem sűrít. Hol a plafon most? 3 helyen is. Az anyag határainál, a hőelvezetésnél és az emberi figyelemnél. A túl sok beállítás és lehetőség nem ad jobb élményt. Csak több menüt. Ezért a következő nyereség a józan egyszerűsítésből jön. Kevesebb látható bonyolítás. Több rejtett finomság. Véleményem szerint a szilícium nem fogy el. Csak szerepet vált. A főszereplőből rendező lesz. Ő szervezi a különleges társaival a munkát. A hétköznapi gép marad megbízható, olcsó, takarékos. A különleges feladatokra pedig jönnek a specialisták. Ettől lesz a számítás világa emberibb. Nem egy mindentudó csoda, hanem jól összerakott szerszámos láda. És a jó hír, ezt a ládát mi állítjuk össze, a saját igényeinkhez mérve. Mitől lesz egy gép józan? Attól, hogy külön tudja választani a tudom és a csak sejtem állapotot, és nem fél megállni, ha homályos a két. Sok gép gyors. Néhány gép okos is. A józan gép viszont óvatos és tiszteletteljes. Úgy tesz, mint egy tapasztalt szerelő, előbb meghallgatja a motort, aztán kérdez, csak utána nyúl a csavarhoz.
Ez a sorrend a lényeg. Érzékelés, értelmezés, döntés és végig alázat. Kezdjük a nyelvvel. A szövegértő programok csodálatosan mintát keresnek. Felismerik a gyakori fordulatokat. Megtanulják, hogyan folytatódik egy mondat legtöbbször. Ez már fél siker. De a jelentés több, mint a következő szó valószínűsége. A józan gép képes világmodellt építeni. Tudja, hogy a pohár a gravitáció miatt leesik, ha lelökjük. Tudja, hogy a hűtő hideg. Tudja, hogy a csésze forró lehet, hiába aranyos a mintája. Ezek egyszerű tények. Mégis pont ezek hiánya okozza a furcsa válaszokat. Képzeld el a papagájt, aki kívülről fúj egy verset. Szórakoztató. De ha megkéred, hogy kavarja meg a levest, tanácstalan lesz. Sok szövegkezelő gép ilyen papagáj. Jól mondja a szavakat. Néha még a hangsúly is ül. De amikor helyzetet kell értenie, bizonytalan. A józan gép innen lép tovább. Nem csak szöveget ismétel. Ellenőrzi a valósággal, amit állít. Hogyan ellenőrzi? Először is jelzi, mennyire biztos. Nem szégyen azt mondani, nem tudom elég jól. Ez emberben erény. Gépben is az. Egy orvosi döntést támogató program például ne csak tippet adjon. Mondja meg, mennyi adatból következtetett. És mutassa meg, hol vannak fehér foltok. Akkor segít igazán, ha a szakember látja a bizonytalanság térképét. Másodszor a józan gép visszakérdez. Nem időhúzásból. Pontosításért. Ha azt kéred, tegyél rendet a nappaliban, a gép kérdezze meg, hogy a gyerek rajzai maradjanak-e az asztalon. A kérdések ára kicsi. A félreértés ára nagy. Ezt minden jó mester tudja. Inkább kérdez kétszer, mint hogy rossz falba fúrja a polcot. Harmadszor a józan gép próbakört fut. Árnyék üzemmódban dolgozik. Úgy dönt, mintha ő irányítana, de még nem ő irányít. Összevetjük a javaslatát azzal, amit egy ember vagy egy másik rendszer tett. Ha hónapokon át megbízható, csak akkor kap teljes felhatalmazást. Ez olyan, mint a jogosítvány. Nem a könyvteszt a lényeg. A felügyelt vezetés a lényeg. A nyelvértésről beszélve fontos a földszint. Egy gép akkor érti a mondatot, ha kapcsolni tudja érzékeléshez és cselekvéshez. Mondod, tedd le a bögrét a konyhapultra. A gép látja a pultot. Látja a kezed. Látja a bögrét. Érti, hogy a bögre alja sík felületet kíván. Érti, hogy nem teheti a szélére, mert lecsúszik. Nem grammatikát ragoz. Világot kezel. Ezt nevezzük hétköznapi észnek. Sokan keverik az általános észt a végtelen tudással. Nem ugyanaz. A józan ész nem enciklopédia. A józan ész kevés, de erős szabály. Például, ha forró a tárgy, óvatosan fogd meg. Ha valami törékeny, ne tedd az élre. Ha két utasítás ütközik, kéri pontosítást. Ezek a szabályok nem bonyolultak. De következetes betartásuk csodát tesz. Nézzünk egy apró történetet. Kéred a gépet, hozz egy pohár vizet. A gép elindul. A csap fölött megáll. Figyel! Látja, hogy a mosogató tele van edényekkel. Mit tesz? Józan gép előbb elpakol annyit, hogy a poharat a csap alá férje. Vagy visszakérdez, elmoshat-e egy tányért. Ez az ész. Nem a fenséges matek. A hétköznapi élet logikája. Mi téveszti meg a gépet leginkább? A látszólagos egyértelműség. A nyelv sokszor kétértelmű. A kép sokszor takart. Az adat sokszor csálé. A gép magabiztossága viszont ragadós. Ezért kell belső fék. A túlzott magabiztosságú tévedés veszélyesebb, mint a bevallott bizonytalanság. A józan gép ezért kalibrált. Azt mondja biztosnak, amiben tényleg erős. A többit feltételes módban adja.
Fontos a tanulás módja is. A józan gép nem csak pőre adathalmon nevelkedik. Kap elveket, ellenőrző listát, határértéket. Ilyen a konyhában a kóstolás. Nem elég a recept. Kóstolni kell. A gép kóstolója a visszajelzés. Minden döntés után megnézi, jó lett-e a következmény. Ha nem, visszavesz a magabiztosságból arra a helyzetre. Ez az önkorrekció a lélek helyett a statisztika nyelvén. Mi a nyom? Honnan tudjuk, hogy józanodott a gép? 3 jel árulkodó. Először képes nemet mondani. Nem vállal feladatot, ha veszélyesnek látja a bizonytalanság miatt. Másodszor meg tudja magyarázni, mit miért csinált, legalább egyszerűen. Harmadszor szelíden javul, nem ugrál. Hónapról hónapra kevesebb a furcsa döntés, és több a természetes. Az etika itt nem dísz. Olyan, mint a fékfolyadék az autóban. Ritkán jut eszünkbe, de nélküle baj van. A józan gép tiszteli a magánéletet. Csak annyi adatot kér, amennyi kell. Megmutatja, hol tárolja. Leáll, ha kéred. Vészhelyzetben pedig úgy viselkedik, mint egy felelős ember, óvja az életet, és előnyben részesíti a biztonságot a kényelemmel szemben. Mi a helye a humoros oldalnak? A gép könnyen túl szó szerint vesz mindent. Ha azt mondod, dobj össze valami egyszerű vacsorát, nem várjuk, hogy tényleg dobni kezdjen a konyhában. A józan gép érti a helyzet ízét. A képletes beszédet lefordítja feladatra. Nem gurítja el a krumplit. Aprítja. Ezért fontos a kulturális jelzések tanítása. Közmondások, szokások, udvariasság. Ezek adják a finom hangolást. A tévhitek közül 2 érdemes helyre tenni. Az első, ha a gép egyszer hibázott, akkor örökre megbízhatatlan. Nem igaz. Ha látjuk, hogyan tanul belőle, nő a bizalom. A másik, ha a gép sokszor eltalál valamit, akkor már mindenben jó. Nem igaz. A kép és hangfelismerés terén remekelhet. Közben egy erkölcsi vagy jogi kérdésben naív marad. A józan használat ezért feladat szerinti felhatalmazást ad. A gép ott kap szót, ahol bizonyított. Véleményem szerint a gépek józanodása nem látványos trükk, hanem hétköznapi fegyelem. Kevés adatból nem ítélünk. Homályban visszakérdezünk. Döntés után visszanézünk. Ha ezt a 3 egyszerű szokást megtanítjuk a gépeknek, emberibb lesz a működésük. És ha ezt a 3 szokást mi emberek is tartjuk, emberibb lesz a közös életünk is. Zárjuk egy képpel. Állsz a konyhában. A gép segít. A sütő jelez, hogy meleg. A pultlámpája finoman erősödik. A szellőző bekapcsol, mert érzi a gőzt. Kérdezel, kész a tészta. A gép azt mondja, valószínűleg még pár perc kell, de biztosra csak egy kóstolás után mondhatom. Ez a válasz egyszerű. És pontos. Ez a józanság hangja. Hogyan gyógyít a célzottság? Úgy, hogy nem mindent bombázunk, hanem azt a gyenge pontot találjuk meg, ahol a kór már amúgy is repedezik. A daganat nem idegen bolygó. A saját sejtjeink csinálnak lázadást. A különbség az, hogy elvesztik az önfegyelmet. Olyanok, mint egy gyár, ahol a minőségellenőrzés elaludt. A hibák felhalmozódnak. A rossz darabok is átmennek a kapun. Így lesz a csendes rendetlenségből veszélyes túltermelés. A célzott gyógyítás ennek a rendetlenségnek a térképét keresi. Nem kérdez mindent egyszerre. Először mintát vesz. Ránéz a jelláncra. Ránéz a fehérjék viselkedésére. Ránéz a környezetre. Azt kutatja, hol fut a vezetőhiba. Van-e olyan kapcsoló, amelyik beragadt? Van-e olyan jel, amelyik túl hangos? Ha talál ilyet, oda irányítja a szerszámot. Képzeld el a vízvezetéket a falban. Nem bontod ki az egész házat, ha egy sarokszelep csöpög. Megkeresed a csöpögést. Elzárod. Kicseréled.
A célzott gyógyszer ugyanezt teszi molekulás léptékben. Rátapad arra az egyedi alakra, amely a rossz jelet adja. A kötés pontossága a titok. Ha sikerül, a környező, egészséges sejtek békén maradnak. Kevesebb a mellékhatás. Jobb az életminőség a kezelés alatt. A daganat azonban nem egyszínű. Olyan, mint egy város különböző negyedekkel. Az egyik utcában az a hiba uralkodik, a másikban egy másik. Ezért fordul elő, hogy egy gyógyszer szép visszahúzódást hoz hónapokra, majd a baj visszatér. Közben felnőtt egy másik utca. Olyan, amelyiknek nem ártott a korábbi csavarhúzó. Ezt hívjuk alkalmazkodásnak. Nem a természet gonosz. A természet következetes. Aki életben marad, az sokszorozódik. Mi a válasz? Kombináció és ritmus. Nem egy kalapács, hanem szerszámos láda. 2 vagy 3 eszköz együtt. Olyan időzítés, amely nem hagy sok időt a túlélő daraboknak. Mint amikor gyomot írtasz a kertben. Nem elég egyik héten húzni, ha közben a magok megérnek. Követni kell. Visszajárni. Nézni, hol bukkan fel újra. A jó kezelés ezért nem egyszeri nagy csata. Inkább gondos őrség. A célzottság nem csak tabletta. Sugár is lehet célzott. A mai gépek finom ceruzavonalban viszik be az energiát. Kikerülik a fontos szerveket. A nyaláb alakját a beteg alakjához szabják. Olyan, mintha a festő vékony ecsettel húzná meg azt a kontúrt, amelynek pontosnak kell lennie. Kevesebb a felesleges kár. Több az esély a rend helyreállítására. Van egy harmadik út is, a saját védekező rendszer felébresztése. Eddig sokszor aludt a kapuban az őr. Nem ismerte fel a lázadó sejtet, mert az ügyesen elrejtette a jelvényeit. A korszerű kezelés felrázza az őrt. Leveszi a szeméről a kötést. A sejt hirtelen láthatóvá válik. Az őr pedig teszi a dolgát. Ez nem varázslat. A saját rendszerünk ébred fel, csak kap egy kis emlékeztetőt. Beszéljünk a jelzőkről. A célzott kezelés akkor talál célba, ha tudja, hogy a céltábla tényleg ott van. Ezt a szerepet töltik be a jelzőanyagok. A vérből is lehet ilyen jelet kihalászni. Cseppnyi minta, és már is látszik, hogy a kór hagyott-e hátranyomot. Ez a folyékony mintavétel mindennaposabbá válik. Nem kell mindig nagy mintavétel. Elég, ha gyakran, kíméletesen tudunk rákérdezni, mi a helyzet most. A mellékhatásokat őszintén kell kezelni. Nincs teljesen veszélytelen beavatkozás. Ha egy kapcsolót gyengítünk, lehet, hogy egy másik körben is lesz hatása. Ezért kell a pontos célzás. Ezért kell a kis lépésekben emelt adag. Ezért kell a sűrű visszamérés. A jó terápia olyan, mint a hítpróba. Terheljük, figyeljük, visszavesszük, ha kell. Nem a csalhatatlanság a cél. A biztonságos korrekció a cél. A páciens nem laborcső. Ember. Gondokkal, munkával, családdal. A célzott kezelés akkor tiszteli, ha az élet ritmusához igazodik. Rövidebb kórházi napok. Otthoni kontroll, ahol lehet. Érthető magyarázat. Nyitott vonal a kérdéseknek. A technika csak akkor emberi, ha társul mellé jó kommunikáció és türelem. Van romantika nélküli rész is, a hozzáférés. Nem elég, hogy a központban elérhető valami. Az a cél, hogy a távolabbi kórház is megkapja. Hogy a diagnosztikai eszközök ne csak néhány helyen legyenek. Hogy a jelzővizsgálat ne várólistás luxus legyen. Itt dől el, hogy a célzott gyógyítás valóban közjó-e, vagy csak szűk kör előnye. A jövő különlegessége a személyre szabás továbbfokozása. Képzeld el, hogy a labor apró miniatűr daganatmodellt készít a te sejtjeidből. Többféle szert kipróbál rajta. Megnézi, melyik gyengíti leginkább. Ez próba a testen kívül. Gyorsabb és kíméletesebb. Olyan, mintha a varrónő előbb próbababán alakítaná a ruhát, nem rögtön rajtad.
És mi van a remények túloldalán? Tévhitek. Az egyik, hogy a célzott szer mindenkinek jó. Nem. Csak annak jó, aki hordozza azt a bizonyos céltáblát. A másik, hogy a célzott kezelés végleg kiiktatja a bajt. Nem mindig. Sokszor kordában tart. Sokszor éveket ad jó életminőséggel. Már ez is hatalmas nyereség. Az őszinte kommunikáció itt nem elkeserít. Felszabadít. Tisztázza, mire számíthatunk. Véleményem szerint a célzottság lényege nem a nagy szavakban van. A lényege a figyelmességben. Kis mintavétel. Jó kérdések. Tiszta döntés. Sűrű visszajelzés. Ez ugyanaz a ritmus, mint amit az élet más területein is szeretünk. A konyhában kóstolunk. A kertben visszajárunk. A műhelyben próbaterhelünk. Ha ezt a ritmust beengedjük az orvoslásba, az emberi méltóság nyer. Záróképnek gondolj egy városra este. A közvilágítás nem vakít. Odaad fényt, ahol út van, ahol zebra, ahol kanyar. A céltalan ragyogás szép, de pazarló. A célzott fény biztonságot ad. A jó terápia ilyen. Nem harsány. Pontos. Emberbarát. És ettől válik a remény nem csodává, hanem működő gyakorlattá. Mi számít valódi kockázatnak? Az, ami egyszerre valószínű, nagy hatású, és rajtunk múlik, hogy megelőzzük. A félelem nem mérőszalag. Sokan félnek a repülőtől, kevesebben a lépcsőtől, pedig a botlás esélye a lépcsőn nagyobb. A józan kockázatkezelés ezért nem a gyomrunkkal mér. 2 kérdést tesz fel. Mekkora az esély? Mekkora a következmény? A 2 szorzata adja a figyelem mértékét. Ezt lefordíthatjuk konyhai nyelvre is. A forró serpenyő nem ördög. Csak a fület fogjuk meg, nem a lapot. És előbb elzárjuk a lángot. Az adatvilágban a valódi kockázat ott kezdődik, ahol a történetünk feleslegesen keletkezik, vagy túl sokáig marad. Képzeld el, hogy az okoslámpa nem csak a fényt állítja. Naplót vezet arról, mikor fekszel le. Ha ezt a naplót valaki illetéktelenül elviszi, már is többet tud rólad, mint szeretnéd. A megelőzés 3 egyszerű szabálya működik itt. Annyi adat szülessen, amennyi nélkülözhetetlen. Ott maradjon, ahol szükség van rá, ne vándoroljon fölöslegesen. És olyan sokáig éljen, ameddig muszáj, 1 perccel sem tovább. Ha ez a 3 rendben van, az adat kevésbé sebez. Ha nincs rendben, a legszebb szolgáltatás is árnyékot vet. A beavatkozás határai ott húzódnak, ahol a haszon és a kár találkozik a visszafordíthatósággal. A sebész finom kése példát mutat. Nem csapkod. Vág, de csak ott, ahol kell. És mindig úgy, hogy ha lehet, még legyen mozgástér a javításra. A technikában ugyanez a bölcsesség. Egy tanulóprogram kaphat feladatot, de előbb legyen tanuló üzemmódban. Figyel, javasol, de nem dönt önállóan. Ha hónapok óta megbízható, fokozatosan kap nagyobb szerepet. Ezt hívhatjuk őrszolgálatnak. Előbb csak körbejár, aztán kulcsot is kap a portáshoz. Az igazságosság nem dísz a szalagon. Ha egy döntés támogató rendszer lakáshitelt vagy állást érint, nem elég, hogy sok esetben jól tippel. A kérdés az, hogy különböző életutak és csoportok esetén is következetese, a mintáink sokszor hordoznak múltbeli torzulásokat. Ha ezeket vakon betanítjuk, a gép udvarias hangon folytatja a régi igazságtalanságot. A gyógymód egyszerű, de fegyelmet kér. Nézzük meg, hol ront a rendszer többet. Adjunk különvizsgát a hátrányos helyzetű csoportoknak. Ha ott nő a hiba, javítunk a tanításon. Ez munka, de nélküle a pontosság csak kirakat. A hozzáférés kérdése a hétköznapban dől el. Ha egy új egészségügyi vizsgálat csak a nagyvárosban elérhető, a haszna társadalmilag szűk marad. A jó döntés ezért a technikát emberi logisztikával köti össze.
Egyszerű eszköz, hordozható kivitel, érthető útmutató, felkészített szakember a helyi rendelőben. A csúcslabor csodája nem közjó, amíg nincs út a rendelőig, és odáig csak hosszú várólistákon át lehet eljutni. A technika értéke a pácienzonnél válik valósággá, nem a konferencián. Vannak csendes kockázatok is. A kis automatizmus, amely minden nap kicsit rosszul dönt, észrevétlenül kárt halmoz. Itt a gyógymód a látható nyomvonal. Minden automatikus döntés hagyjon maga után rövid magyarázatot. Mit érzékeltem? Mit döntöttem? Miért? Nem doktori értekezést kérek. Egy bekezdést. Ha baj van, ebből vissza lehet bogarászni a tévedés útját. Ha nincs nyomvonal, marad a válvonás. Az pedig nem bizalomépítő. A vészleállítás gombja legyen valódi. Ha a rendszer átlagban remek, de néha különös, akkor az emberi kéznek joga van megállítani. És ezt a jogot gyakorolni kell. Nem elég, ha elméletben ott a kapcsoló. Próbáljuk ki időről időre. Mint a tűzriadót. Ki hol gyűlik? Melyik ajtó szorul? A gyakorlás itt is a valódi biztonság. A tervezés egyik hasznos fogása az előre elképzelt kudarc. Üljünk le, mielőtt bevezetünk valamit, és tegyük fel a csípős kérdést. Tegyük fel, hogy fél év múlva leállítjuk az egész rendszert, mert gond lett. Mi volt az oké? Hol hibázott a napló? Hol nem volt visszavonható a kár? Mit mond a képzeletbeli sajtóközlemény? Ez az egyszerű gyakorlat sok kellemetlenséget előz meg. Olcsó a képzelet. Drága a valóságos kármentés. A biztonság kultúrája apró szokásokból áll, a hozzáférések időnkénti takarítása. A fölösleges engedélyek visszavétele. A ritkán használt eszközök leválasztása. A jelszavak helyett időzített belépés a munkahelyi gépeken. Ezek unalmas lépések. Pont ezért fontosak. A balesetek gyakran a kis elhanyagolásokból nőnek nagyra. A technikai jellegű veszélyek mellett létezik figyelemveszély is. Ha mindent automatizálunk, eltompul a tudatos figyelem. Olyan ez, mint az autóban a túl sok segéd. Előbb kényelmes. Aztán észrevétlenül lemarad a rutin. A jó beállítás megtart egy kis részt a kézi döntésből. Időről időre kérdést dob fel. Biztosan ezt akartad. Ilyenkor mi döntünk. Nem az idegesítés a cél. A cél az éberség edzése. A biztonságos alapbeállítás egyszerű szabály. Ha valami nem biztos, a rendszer viselkedjen úgy, mintha veszélyes lenne. Jobb a sötétben egy lépést hátralépni, mint előre rohanni. Egy gyalogátkelő például áramszünetben ne villogjon zavarosan. Inkább váljon egyszerű szabályú négyszögkörré. Vörös mindenkinek, majd kézi irányítás. A bonyolult okosság csődhelyzetben legyen egyszerű bölcsesség. A titokvédelem eszközei is emberközeliek lehetnek. A titkosítás szó keménynek hangzik, de a gyakorlat egyszerű. A napló, amely a hálószobáról mesél, legyen zár alatt. A kulcs legyen csak nálunk vagy annál, akinek kifejezetten átadjuk. Ha idegen szem kér belenézni, derüljön ki az, miért, mennyi időre és hol lesz a nyoma. Nem az a cél, hogy senki semmit ne lásson. A cél az átlátható engedés. Érdemes a javíthatóságot is kockázatcsökkentésként nézni. Ami javítható, az kevésbé ijesztő. A készülék, amelyhez van útmutató és pótalkatrész, nem válik szemétté egy apró hibától. A program, amelynél lehet régi állapothoz visszatérni, nem teszi tönkre egy hirtelen rossz döntés az egész munkát. Ezért jó, ha minden rendszerben van visszalépés gomb. És nem a díszleten, hanem a valóságban működik. A társadalmi párbeszéd itt nem póz. Ha egy új beavatkozás sokak életét érinti, például a közlekedést vagy az egészségügyi ellátást, időt kell adni a magyarázatnak. Nem lebecsülni a félelmet. Elővenni a haszon és kár térképét, és közös nyelvre fordítani.
Minél előbb történik ez, annál kevesebb a félreértés és az ellenállás. A bizalom nem ingyen jön. Rá kell szánni a figyelmet. Véleményem szerint a jó kockázatkezelés 3 tartóoszlopon áll, a mértékletes adatkezelés az első. A visszafordíthatóság és a vészleállítás a második. Az igazságosság és a hozzáférés a harmadik. Ha ez a 3 együtt áll, a technika barát marad. Nem lesz rejtett főnök, se láthatatlan zsarnok. Csak egy jó szerszámos láda, amelyet mi tartunk rendben. Záróképnek gondolj egy hegyi ösvényre. Az ösvény mellett szélfogó kerítés fut. A kanyaroknál alacsony korlát. A meredek szakaszon pihenőpad. A kilátópontnál tábla, hogy merre van a menedékház. Az út ettől nem ijesztő. Ettől járható. A technika útja is ilyen legyen. Nem kockázat nélküli. De átgondolt, visszafogott és főleg emberbarát. Hogyan lesz a bolygóból egység? Úgy, hogy közös ritmust adunk az energiának, a szabályoknak és az együttműködésnek, és nem hagyjuk, hogy a határok szétszaggassák a fizikát. Képzeld el a Földet, mint egy óriási többemeletes házat. Minden lakásban más az élet. Más szokások, más ételszag, más muzsika. De a víz ugyanabban a csőrendszerben folyik, a villany ugyanabból a hálózatból jön, a lépcsőház közös. Ha a fővezeték jó, a ház békésebb. Ha a fővezeték lyukas, mindenki bosszankodik. Bolygószinten ugyanez a tét. Az energia és az adatok a közös csőrendszerünk. Ha okosan építjük, kevesebb a vita, több a jólét. Miért az energia a közös nyelv? Mert minden mozdulat mögött ott lüktet. A kenyérsütő melege. A kórházi gép halkzógása. A téli fény a lakásban. Ha az energia elérhető, tiszta és megbízható, akkor az iskola működik, a műhely termel, a rendelő gyógyít. Ha akadozik, minden akadozik. A fizika itt igazságos. Nem kér útlevelet az elektronoktól. A kérdés csak az, hogyan juttatjuk el oda, ahol kell. A bolygószintű gondolkodás első lépése egyszerű. Összekapcsoljuk a különböző tájakat, hogy egymást kiegészítsék. Amikor nálunk este van, máshol reggel. A napkollektor és a szélkerék nem ugyanabban az órában adja a legtöbbet. Ha a távvezetékek hosszú, veszteségszegény pályán képesek szállítani, a fölös energiát odébb küldhetjük. Olyan ez, mint a közös kamra a házban. Aki épp főz, az használ. Aki épp nem, az félretesz. A stabilitás ebből a csendes odavisszából születik. A tárolás a második pillér. Nem csak akkumulátorban gondolkodhatunk. Tárolás az is, ha vizet emelünk magasabbra, és később visszaengedjük. Tárolás az is, ha hőt elrejtünk egy nagy víztartályban vagy kőzetágyban, és később kivesszük. Tárolás az is, ha ipari folyamatokat átidőzítünk a bővebb órákra. Mint amikor akkor sütünk, amikor olcsóbb a sütő melege, és máskor inkább pihen a konyha. Nem varázslat. Ritmus. A harmadik pillér a takarékos felhasználás. A legzöldebb kilovat az, amit nem kell megtermelni. Jobb szigetelés. Okosabb világítás. Csendesebb motorok. Ezek unalmas szavak. De a villanyszámla és a tiszta levegő nagyon is izgalmas. A nagy spórolás sok kicsi jó döntésből áll, mint amikor a csap nem csöpög, a hőtől ajtaja zár, a radiátor nem fűti a folyosót. A közös hálózat nem csak vezeték. Szabály is. Ugyanaz a csatlakozó, ugyanaz a jelzés, ugyanaz a védelmi logika. Olyan, mint a közúti tábla. Ha minden ország mást ért a piros kör alatt, káosz lesz. A jó szabvány unalmas, és ez a dicsérete. Az unalom itt a megbízhatóság másik neve. Ettől lesz egy gép bárhol bedugható, egy mérés bárhol összevethető, egy riasztás bárhol érthető. A bolygószintű gondolkodás a veszélyeknél mutatja meg az erejét. Ha tengerparton vihar készül, nem elég, ha a helyi rádió tudja.
Kell a hegyek között élő fuvarosnak is, aki élelmet visz, és kell a folyó menti városnak is, ahol ár érkezhet. Ehhez előrejelzés, közös adat és gyors, tiszta kommunikáció kell. Rövid, emberi mondatok. Nem rejtvény. Ez emberéleteket ment. A tiszta energia nem luxus. Közegészségügyi ügy. A füst nem kérdez, mielőtt belélegzed. A gyerek tüdeje és a nagyszülő szíve hálás, ha kevesebb a szennyezés. Ezért fontos a méltányosság. Ne csak a gazdag város cseréljen kazánt. Legyen program a hidegebb vidékre is, ahol a régi kályha nem szeszély, hanem kényszer. A jó átmenet nem büntet. Segít cserélni. Segít szigetelni. Segít tanulni. Ettől lesz igazságos. A pénz nyelve itt különösen hangos. Aki sokat fizet az energiáért, az lassabban fejlődik. Aki kiszámítható árat kap, az mer beruházni. A közös hálózat ezért nem csak drót. Bizalom. Hosszú szerződések. Tiszta elszámolás. Ha a szabály érthető, jön a beruházás. Ha kusza, jön az aggodalom. A fizika szereti a tiszta szabályt. A gazdaság is. Mit tehet a hétköznapi ember? Sok kicsi dolgot. Az otthon szigetelése. A készülékek észszerű cseréje. A helyi közlekedés okos választása. Ezek talán kicsinek tűnnek. De az egész ház komfortját végül a sok lakás döntése adja. A lépcsőház melege, a zaj, a tisztaság nem felülről száll. Belőlünk áll össze. Az együttműködés kultúráját tanulni kell. A közös rendszer időnként téved. Ilyenkor nem szégyen a vészterv. Tartalékvezeték. Tartalék erőmű. Tartalék szabály. Mint a hídnál a második kábel. Ritkán dolgozik. De amikor kell, megmenti a napot. A rugalmasság itt nem szeszély. Biztonsági öv. A bolygószintű gondolkodás része a tudás megosztása is. Nyílt módszerek. Egymástól tanuló városok. Sikeres trükkök közkincsététele. Ha valahol egy iskola kevesebb energiával is világos, beszéljük el, hogyan csinálták. Ha egy kórház jobb hőgazdálkodást ért el, mutassuk meg a számokat. A tudás akkor erő, ha átadható. Vannak tévhitek. Az egyik, hogy a közös hálózat a függetlenség vége. Nem. A közös hálózat épp a tartalék szabadsága. Ha bajod van, van kitől kérni. Ha többleted van, van kinek adni. A másik tévhit, hogy ez mind csak gazdag országok játéka. Nem. Az egyszerű, megbízható energia épp a szegényebb tájakon fordítja meg a sorsot. A világítás a tanulás fél sikere. A hűtés az élelmiszerbiztonság fele. Véleményem szerint a bolygóból úgy lesz egység, ha a fizikát politikán túli nyelvként kezeljük. A vezeték nem bal vagy jobb. A tiszta levegő nem ideológia. A közös szabvány nem hódítás. A közös szabvány közbiztonság. Ha ezt így tartjuk szem előtt, a Föld nem egy nagy vita lesz, hanem egy nagy, jól működő ház. Nem steril palota. Élő otthon. Ahol a lépcsőház tiszta, a fény megbízható, a kazán takarékos, és a szomszédok köszönnek egymásnak. Záróképnek képzeld el az éjszakai földet, fentről nézve. Fénypontok hálója, mint idegrendszer a sötétben. Nem a fény a lényeg. Az összeköttetés. A ritmus, amelyben adunk és kapunk. Ha ez a ritmus emberbarát, akkor a bolygó nem csak nagyobb lesz. Érettebb is. És ez a szó, hogy érett, talán a legszebb dicséret egy civilizációra. Milyen jövőt érdemes választani? Azt, amelyben az eszköz nem nyelel minket, hanem felszabadít, és amelyben a felelősség gyorsabban nő, mint a kütyük száma. A döntés nem metafizika. Napi rutin. Reggel bekapcsolod a lámpát. Munkába indulsz. Üzensz valakinek. Mindegyik mozdulat kicsi szavazat egy világ mellett. Ezért kell iránytű.
Nem elég a tudás. Kell rend a fejben. Kell rend a szívben. És kell rend a szabályokban. Mi legyen az első alapszabály? Az ember cél nem eszköz. A gép, a beavatkozás, a rendszer mind eszköz. Ha egy döntésben ember válik csavaranyává, rossz az irány. Ezt könnyű kimondani. Nehéz tartani. Ott bukik el, ahol a haszon gyors, a kár későn derül ki. Mint a túl fényes reklám, ma ragyog, holnap fejfájás. Az ember mint cél azt jelenti, hogy a méltóság nem alkualat. Nem adjuk oda kényelmi pontokért. Mi legyen a második? A visszafordíthatóság legyen alapértelmezett. Új gyógymód. Új közlekedési automatika. Új adatkezelés. Mind kapjon nagy piros visszagombot. Ha bajt látunk, lépjünk vissza. Nem szégyen. Bölcsesség. A hídon is van menekülőjárat. A technika híd. Járjunk rajta úgy, hogy maradjon hely fordulni. Harmadik alapszabály a tiszta beleegyezés. Amit nem értünk, arra nem mondhatunk igent. A rövid, érthető magyarázat nem szívesség. Alapjog. Nem kell minden részletet tudni. A lényeget igen. Mi történik velem? Milyen haszon várható? Milyen kockázat lehetséges? Hol a vészleállítás? Ha ezeket világosan kimondjuk, nő a bizalom. Ha nem, marad a gyanakvás, és azt semmilyen plakát nem gyógyítja. Negyedik, az igazságosság mérlege. Ki fér hozzá? Ki marad ki? Ha egy új megoldás csak kevesekhez jut, nem kész a munka. A jó jövő nem szűk klub. Olyan, mint egy rendes könyvtár. Beléphetsz, kapsz útmutatót, és a polc nem csak a kiváltságosoknak van nyitva. Ezért fontos a lépcsőzetes bevezetés. Először ott, ahol a haszon a legnagyobb. Utána szélesen, támogatással. Így lesz a csodaköz jó. Ötödik, a takarékosság kultúrája. Nem csak energiában. Figyelemben is. Adatban is. Minden, amit gyűjtünk, teher. Minden értesítés, amit küldünk, zaj. Kérdezzük meg, mi a minimum, ami még elég. Ha ez a kérdés szokás, kellemesebb lesz minden rendszer. Kevesebb lesz a felesleges villogás. Több marad a csendes hatékonyságból. Hatodik, a magyarázhatóság. Ha egy gép dönt, tudjon mondani két egyszerű mondatot, mit érzett és miért döntött így. Nem kell filozófiai értekezés. Elég egy áttekinthető nyomvonal. Emberhez méltó az a döntés, amelyről utólag érthetően beszélni lehet. A több titok több ellenállás. A több világosság több bizalom. Hetedik, a helyi józanság. Nem mindent kell központból irányítani. A helyi nézőpont sokszor élesebb. Egy falu tudja, merre szokott megülni a köd. Egy osztályterem tudja, miért szizeg a figyelem délután. A jó rendszer hagy helyet a helyi okosságnak. Nem gépiesen egységesít. Kereteket ad, és bennük mozgásteret. Ettől élő. Nyolcadik, a hibából tanulás rítusa. Hiba lesz. Mindig. A kérdés az, hogyan reagálunk. Van-e gyors beismerés? Van-e jóvátétel? Van-e nyilvános tanulság? A repülés biztonsága úgy született, hogy a hibákat nem rejtették el szégyenből. Leírták. Megosztották. Szokássá tették a tanulást. A jövő technikája is ettől erős, a hibajegy nem dosszié alja, hanem közös tananyag. Kilencedik, a hosszú távú gondolkodás. Az azonnali haszon csábító. De ha a döntés évekre köt le, gondolkodjunk évekre. Különítünk el forrást a karbantartásra. Számolunk a csere idejével. Megtervezzük a bontást is, nem csak az építést. A megújuló rendszerek nem attól zöldek, hogy zöld a festék. Attól zöldek, hogy az egész életút rendben van, a kezdetétől a végéig. Tizedik, a méltányos kockázat. Ne toljuk a terheket a legsebezhetőbbekre.
Egy új közlekedési algoritmus ne a gyalogosok idejét rabolja, mert könnyebb. Egy új kórházi rend ne a legfáradtabb ápolók vállát roppantsa, mert rájuk lehet fogni, hogy úgy is bírják. A jó jövő az, ahol a felelősség ott van, ahol az erő is. Nem alul. Mit kezdjünk a félelmekkel? Nem elhallgattatni kell őket. Rendezni. A félelemjelzés. Mondd valamit a bizalom hiányáról, a tempó túlzottságáról, vagy a magyarázat hiányáról. 3 mozdulat segít. Lassítás ott, ahol túl gyors a bevezetés. Próba kicsiben, mielőtt nagyban tesszük. És beszélgetés az érintettekkel, nem utólag, hanem előtte. A félelem így alakul át figyelő erővé. Mit kezdjünk a reménnyel? Nem felfújni kell, hanem gyökért adni neki. Mikor jobbos a lelkesedés? Ha a hatás mérhető. Ha a mellékhatás kezelhető. Ha a hozzáférés bővíthető. És ha mindezt érthető nyelven el tudjuk mondani. Ez a 4 feltétel egyszerű, mégis ritkán teljesül együtt. Ha igen, onnantól a remény nem lufi. Vitorla. Gyakorlati kis iránytű a mindennapra. Amikor új technikát vezetsz be egy iskolában, egy műhelyben, egy rendelőben, járj végig 5 kérdést. Kinek lesz jobb tőle? Kinek lehet rosszabb? Mi a visszalépés útja? Ki magyarázza el, hogyan működik? Ki tartja karban fél év múlva? Ha ezekre tiszta választ adsz, jó eséllyel jó döntést hozol. A beszédmód számít. A nagy szavak helyett rövid, emberi mondatok. Nem optimalizáljuk a humán erőforrást, hanem jobb lesz a műszakbeosztás több pihenővel. Nem adatot gyűjtünk a szolgáltatás testre szabásához, hanem megkérdezzük, mit szeretnél, és csak azt jegyezzük fel, amire tényleg szükség van. A nyelvitt etika. Aki tisztábban beszél, tisztábban gondolkodik. És a humor. Jót tesz. Oldja a védekezést. De nem takarja el a lényeget. Lehet mosolyogni azon, hogy egy háztartási robot néha úgy töröl, mint egy lelkes, de szétszórt diák. Közben mégis komolyan vesszük, hol lehet belőle valódi kár. A derű nem a felelőtlenség rokona. A derű a bátorságé, merünk ránézni a hibára, mert tudjuk, hogy kijavítható. Véleményem szerint a választott jövő igazi próbája egyszerű. Nyugodtabban alszanak-e tőle az emberek? Nem izgalmasabb életet ígérek. Béketűrőbbet. Kiszámíthatóbbat. Olyat, ahol a technika nem harsány főszereplő, hanem megbízható partner. Ahol a döntés útja látható, a kilépés ajtaja nyitva, a haszon megosztott, akár csillapítható. Ha ezt tartjuk szem előtt, tévedhetünk is, javíthatunk is, és közben nem esik szét a közösség. Záróképnek képzeld el a világot, mint egy nagy műhelyt. A padon szerszámok. A falon rajzok. A sarokban seprű. A munkapadon félkész alkatrész. Belépsz. Nincs káosz. A helyek megvannak. Tudod, mihez nyúlhatsz. Tudod, hol a vészkikapcsoló. És van fény. Ez a választott jövő. Nem csillogó kirakat. Dolgos, rendezett, emberbarát műhely. Ebben a műhelyben jó dolgozni. Ebben a műhelyben jó élni. És ez az, amiért érdemes irányt választani. Hol marad helye az emberi kíváncsiságnak? Ott, ahol kérdés születik, és ahol a választ nem csak várjuk, hanem megkeressük. A kíváncsiság nem korfüggő. Nem diploma kell hozzá, hanem figyelem és játékosság. Mint amikor a gyerek megkérdezi, hova tűnik a pocsolya. A válasz nem varázslat. A napmelege elviszi a vizet a levegőbe. Ha ezt megértjük, már is közelebb kerültünk a világhoz. Egy kis felismerés. Egy kis öröm. Ez a tudomány izma. Hogyan lesz a kíváncsiságból megbízható tudás? Kérdésből, próbakísérletből és nyílt beszámból. Kérdezek. Például, melyik ablaknál hűl legyorsabban a szoba este? Tesztelek.
2 azonos pohár vizet külön párkányra teszek. Megnézem, melyik hűl jobban. Aztán elmondom másnak, mit tapasztaltam. Nem okoskodás. Rend. A rendből születik a bizalom. A konyha remek labor. Miért sötétedik gyorsabban az alma, ha felvágjuk? Mert a levegővel találkozó anyagok reakcióba lépnek. Tegyél citromlevet az egyik felére, a másikat hagyd magában. Nézd meg 1 óra múlva. Kiderül, hogy a savas közeg lassítja a barnulást. Nem tankönyvszag, hanem illat és íz. Így épül a hétköznapi bizonyíték. A kert is tanít. Miért nő jobban az egyik paradicsom, mint a másik? Lehet a talaj, lehet a fény, lehet a víz. Próbáld ki. 2 cserép azonos földdel. Az egyik naposabb, a másik félárnyékos. Jegyezd fel egy füzetbe, mikor öntöztél, mennyit. Néhány hét múlva több tudásod lesz a saját kertedről, mint bármelyik általános tanács. A jegyzet nem szőrszálhasogatás. A jegyzet memória. A memória pedig tudás. A városlakónak is jut kaland. Nézd a napjárását a lakásodban. Mikor esik a fény az asztalra? Mikor zavaró a tükröződés a képernyőn? Egy apró papírcsík a párkányon megmutatja a fény útját a nap során. Ha látod a mintát, okosabban rendezed át a szobát. Energia spórolódik. Szem fárad kevésbé. A kíváncsiság itt kényelmet teremt. A közösségi adatgyűjtés jó kapu a belépéshez. Madárszámolás a parkban. Éjszakai égbolt megfigyelése a háztetőről. Levegőminőség mérése a buszmegálló mellett. Ezekben az a szép, hogy nem csak a saját polcodon porosodik az eredmény. Beépül egy nagyobb térképbe. Más is látja. Más is tanul belőle. Ilyenkor a kérdésed nem egyéni hóbort. Közös építkezés. Fontos a kéte is. A kíváncsiság nem hiszékenység. A jó kérdező nem csak azt keresi, ami igazolja az első sejtését. Ránéz arra is, ami cáfolhatja. Ha egy új kütyűről azt hallod, hogy mindent megold, tegyél fel 3 egyszerű kérdést. Mi a bizonyíték? Mi a mellékhatás? Ki jár vele jól, és ki marad ki? Ez a 3 kérdés sok felesleges lelkesedést lecsendesít, és utat nyit a tiszta örömnek, amikor valami tényleg működik. A tanulás ritmusa legyen emberbarát. Rövid, rendszeres adagok. 1 hét, 1 apró kérdés. Nem kell nagy vállalás. 1 este megfigyelés a ház előtt. 1 rövid jegyzet. 1 kísérlet a konyhában. A kis győzelmek sokasága tartja életben a kíváncsiságot. A nagy, ritka rohamok elfárasztanak. A tudásmaraton nem sprint. A tény és a vélemény különtartása itt kulcskérdés. Tény, amit mértél, láttál, és más is megismételheti. Vélemény, amit gondolsz róla. A kettőt nem szabad összekeverni. Ha tisztán beszélsz, hiteles maradsz. Ha kevered, a vita személyeskedéssé válik. A tiszta nyelv itt udvariasság is. Teret ad a másik gondolatának, és helyet hagy a közös építkezésnek. A hibától nem kell félni. A hiba a térkép része. Ha valami nem úgy sikerül, mint vártad, az is információ. Lehet, hogy rosszul mértél. Lehet, hogy a sejtés volt túl bátor. Lehet, hogy a világ bonyolultabb. Mindhárom esetben nyertél. Mert a következő kérdésed jobb lesz. A jó kutató nem az, akinek mindig igaza van. A jó kutató az, aki jól javít. A technika ma sok ajtót kinyit. A telefonodban ott a fényérzékelő. Ott a mozgásérzékelő. Ott a hangrögzítő. Ezek nem csak szórakozásra valók. Készíthetsz velük saját mérést. Mennyit változik a zaj az utcán nappalhoz képest este? Milyen gyorsan hűl ki a teavíz a csészében? Milyen fény jut a növénynek a polcon? A lényeg ugyanaz, kérdezel, mértékkel mérsz, és megosztod az eredményt.
A közösségi terek, mint a könyvtár és az iskola, lehetnek a kíváncsiság klubjai. Kijelölhetsz egy estét, ahol mindenki hoz egy apró megfigyelést. Lehet kert. Lehet konyha. Lehet közlekedés. A közös beszélgetés két hasznot ad. Megtanulunk világosan beszélni. És megérezzük, hogy a tudás nem verseny. Inkább közös hangszerelés. Véleményem szerint a kíváncsiság legszebb tulajdonsága, hogy emberivé tesz. Nem azért kérdezünk, hogy legyőzzünk valakit. Azért kérdezünk, hogy közelebb lépjünk a valósághoz és egymáshoz. A világ így kevésbé riogató. Inkább érthető. És ami érthető, az alakítható is. Záróképnek képzeld el a városteste. A házak ablakai mögött apró fények. Valahol kenyér sül. Valahol növények cserepei halkan isszák a vizet. Valahol valaki a csillagokat számlálja egy füzetben. Ezek a kis fények együtt nagy erővé állnak össze. Ezt hívjuk közösségi kíváncsiságnak. Nem zajos. Nem hivalkodó. Mégis ettől lesz élhetőbb a világ. És ettől lesz a tudomány nem emelvény, hanem közös asztal. Köszönöm, hogy velem tartottál ma. Jó érzés, hogy együtt gondolkodunk a világról, kíváncsian, fegyelmezetten, emberi hangon. Írd meg kommentben, mit viszel magaddal a mai adásból. Miben látsz lehetőséget? Miben kockázatot? Beszélgessünk kulturáltan, bizonyítékokra támaszkodva, ettől leszünk mindannyian pontosabbak. Ha szeretnéd támogatni a munkát, csatlakozhatsz csatornatabnak. Extra jegyzetek, kulisszák, közös szavazások várnak rád. Iratkozz fel, és kapcsold be a kis harangot, hogy ne maradj le az új adásokról. Add tovább egy barátodnak is, akit érdekel a tudomány emberközelből. Nézz körül a többi podcast között is, fizika, történelem, gondolkodás ugyanazzal a tanári, baráti szemlélettel. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.